elszakad egy-két küllő, a másikban akkor ezt csak beledobom, ráteszem a gumit és cső. Leszedem hát ez már meg volt lazítva nyilván, hát a csapágyfészek, nincs esetleg, mindjárt megmutatom, hogy fogom ezt kivitelezni, nincsen kikopva, nincsen kigödrösödve, derékszögben rátesszük, tök egyenesen legurul, még egyszer megnézzük. Azért tettem ide, illetve azért készítettem ide, hogy még forgatom rajta, pillanat, ott van, tessék. És elkezdjük szépen belerakosgatni a zsírba. Király vagyok, vagy király vagyok? Hello mindenkinek! Most egy hátsó kereket fogok felújítani, kerékpár hátsó kerékről van szó természetesen, és arra gondoltam, hogy készítek magamnak egy pótkereket. Na, nem ilyen pót kitámasztó kerékre gondolok, ami a gyerekeknek is van, hanem egy tartalék kereket. Ugye nem sokára jön már a rossz idő, amikor az embernek nincs kedve a hideg, fűtetlen műhelybe azzal tölteni az időt, hogy esetleg egy kereket felújítson magának, ezért arra gondoltam, hogy mivel az alkatrészek számomra adottak, tehát van több kerekem is, egyéb alkatrészeim is, ezért csinálok magamnak egy tartalékkereket, vagy bármikor szükségem van rá, megütődik a ráf, vagy esetleg mit tudom én, elszakad egy-két küllő, a másikban akkor ezt csak beledobom, ráteszem a gumit és cső. Na, a legfontosabb dolog, hogy felteszem a szemüvegemet, hogy lássunk is valamint, hogyha az ember széna náthás, mint én, akkor megtörölöm az óramat, hogy nehogy így az asztalra cseppenjen. No, lényeg az, hogy ez egy olyan tengelycserének is mondható videó lesz, amiben tengelycsere, csapágygolyózás és egyéb fontos dolgokra fogom felhívni a figyelmet. Ugye az imént említett célon, vagy hát videón keresztül, hogy túl azon, hogy megmutatom ezeket a dolgokat, nekem erre ugye szükségem is lesz, és hasznos is lehet. Amire szükségünk van, ugye kerék, próbálom mutatni, csapágygolyó, 2 kontraanya, 2 darab kónusz, egy kis távtartó, tengely, egy csipesz adott esetben, hogyha az embernek kell, egy 15-ös, 17-es villáskulcs, egy ilyen racsni leszedő kis szerszám, valamint egy kis dobozka, ecset, és tisztítószerek, és zsír, és rongy. Na most, a lánckereket erre nincsen szükségünk, most egyenlőre félreteszem. Az első legfontosabb, próbálok a kamerának is dolgozni egy kicsit, hogy szemre vételezzük magát a kerekünket. Ez ugye a nevében is benne van, hogy megnézzük közelebbről, megvizsgáljuk, hogy nincsenek-e valamilyen deformitások rajta, itt a küllőcsatlakozásnál megvan-e minden küllő, belül jó állapotban van, tehát a csapágyfészek, nincs esetleg, mindjárt megmutatom, hogy fogom ezt kivitelezni, nincsen kikopva, nincsen kigödrösödve, nincsenek benne kráterek, vagy ilyen kátyúféleségek, és hogyha ezt jónak ítéltük meg, akkor jön a következő, még mindig félreteszem a kereket. Én most használt eszközökkel, mínusz a golyó, tehát a golyók azok újak, de a többi az mind használt eszköz, vagy használt alkatrész. Direkt azért fogom, mert szerintem az emberek java részének ez áll legjobban a rendelkezésére, valamint ugye mondjuk egy tengelyről el tudjuk dönteni azt is, hogy jó-e még a továbbiakban, vagy sem. Ezt úgy tudjuk megcsinálni, én úgy szoktam megcsinálni, hogy fogunk egy sík, bármilyen, mondjuk az én esetemben egy lemezt, de egy bútorlap is megfelelő. Fogjuk a tengelyünket, íme itt a tengely, derékszögben rátesszük, tök egyenesen legurul, még egyszer megnézzük. Látható, hogy nem kóvályog össze-vissza, nem üt, tehát igaz, hogy itt egy nagyon pici helyen
talán látszik, a menet nem is itt, igen. Itt meg van gyilkolva, de ez azért van, mert ugye ott a villának a befogó papucsa egy kicsit már meggyilkolta, és gondolom az ette ott meg a menetet, de mivel itten nem rögzít, ettől eltekintve ez a tengely még tökéletes állapotban van, tehát így néztük meg, hogy görbe a tengelyünk, vagy nem. Elmondanám azt is, hogy nyilván a vadonatúj tengelyek, amit a boltban vásárolunk meg, egyébként egy ilyen készlet, tehát tengely, kónusszal, kontraanyával, plusz a golyók olyan 2000 forintból kivitelezhető, tehát annyiért megvehető. Lehet, hogy meg is fogom csinálni, most nem is ez a 2000 forint, de még egyszer mondom, ezt azért mutatom meg, hogyha esetleg valaki nem újat kíván összerakni, hanem a meglévő kerékpárját akarja kicsit gatyába rázni, vagy karbantartani, tehát tök jó működik a kerék, nem üt, nem kotyog, semmi baja nincs, csak át akarja zsírozni, akkor így mutatom meg, hogy ezt tehát így is meg lehet oldani. Következő, amit még szemrevételezni kell, és nagyon fontos, és sokan elfelejtik, tehát a csapágy fészken, tehát a keréken lévő csapágy fészken kívül az a kónusznak a miensége. Hát most ez a kamera, ez jóban van állítva, most nem nagyon birizgálnám el, ezért azt ötöltem ki most kb. 1 másodperc alatt, hogy fogok egy telefont, videóra állítom, beállítok egy olyan mondjuk 6,5 félszeres fókuszt, illetve zoomot, nem fókuszt, elindítom a felvételt, majd azt én szépen ide be fogom vágni, és megkeressük azt a pontot, amikor így van kitisztult. Tehát látható, hogy ez a kónusz, ami most éppen a képen látható, ez gyakorlatilag tökéletes állapotban van. Most direkt kikészítettem egy másik olyat, ami nem tökéletes, hanem egyenesen rossz. Ezt azért tettem ide, illetve azért készítettem ide, hogy még forgatom rajta, pillanat, ott van, tessék. Tehát, ha ilyen kis árkokat, gödröcskéket látunk a golyó és a kónusz felfekvő felületén, akár a golyón is, nem tévedés, tehát a golyókat is át lehet vizsgálni. Tehát olyan kis krátereket, de hát még szerintem ezen lesz még. Vagy ott a szélén, tessék. Látható? Ott is egy hatalmas nagy bemaródás. Szóval, hogyha ilyet látunk, akkor le is állítom, akkor az a kónusz teljesen hasznavehetetlen és kukába való, és lehetünk bármennyire precízek, lehetünk bőkezőek a zsír tekintetében, hiába rakunk bele új golyókat, mint ahogy én most. Ilyen kónusszal ugyanúgy fog darálni, ugyanúgy fog morogni, és nem lesz jó. Tehát ezt félre is rakom, hogy nehogy véletlenül beépítsem. Látható volt az előbb, egyébként ezt megmutattam, ennek még semmi hibája sincs, csak úgy, mint a másiknak. Na, de akkor essünk is neki. Mondtam, hogy zsír is kell a sztorihoz. A zsírt többféleképpen rakhatjuk, akár az új hegyünkkel. Egy a lényeg, hogy ne sajnáljuk, mert a zsír, mindjárt meg fogom mutatni, a zsír most ebben az esetben természetesen egyik oldal, természetesen síkosító, tehát kenőanyagként is funkcionál, de van egy olyan jó tulajdonsága most ebben az esetben, hogy ragaszt is, tehát mindjárt meg fogom mutatni. Jó, félre raktam. Egy rongy, az nem árt, hogyha van kéznél. Na nézzük meg, tehát így faszául megraktam, hogy mutassam, hogy jobban látszódjon, nem akarom a kamerát sem. Na a lényeg az, hogy na, hogy látszik? Pont innen nincsen fény, jó lett volna a vakot bekapcsolni.
Tehát lényeg az, hogy megraktam gazdagon zsírral. Amint még az előbb azt elfelejtettem mondani, hogy ugyanezzel a videós, vagy hát ezzel a nagyítós módszerrel meg lehet vizsgálni természetesen a keréknek is a fészkét. Itt, ahol a menet van, tehát ez egy menetes láncsor, ott fogjuk kezdeni, és az egyik oldalra én rá is tekerem az egyik kónuszt. Na már most közben, míg tekergetem, elmondom, hogy ennek ilyen könnyen kell rámenni, mert nagyon nagy mértékben könnyítheti meg a dolgunkat, amikor majd már úgy kell rátekerni a kónuszt, hogy egyik kezünkkel fogjuk a most betekert, na majd mindjárt mutatom. Tehát lényeg az, hogy mielőtt elkezdenénk felújítani a tengelyünket, ez nem véletlenül van ebbe a dobozba. Mosóbenzint használok, ami az én esetemben döglött kétüteműnek bekevert benzin, tehát ami már nem, tehát így megsavanyodott, vagy rossz illata van, tehát magyarul döglött benzin. Én azt szoktam felhasználni, és alaposan, de tényleg alaposan mossuk meg a tengelyt is, a kónuszt is, és minden egyebet. Legyünk erre tényleg nagyon, hogy mondjam, tehát tekintettel, vagy nagyon vigyázzunk erre, mert ez nagyon lényeges, és azért mondtam, hogy egy ilyen tiszta környezet, az a minimum egy ilyen szerelésnél, és a diófa alatt, a falevélben vagy a fűben térdepelve ez a művelet hát nem elvégezhető. No, ugye mondtam, hogy a menetes oldallal kezdünk, kiveszem a golyókat, és elkezdjük szépen belerakosgatni a zsírba. Én ezt az ujjammal szoktam, mert az ujj az mindig kéznél van. 3, 4, 5, 6, 7, nem véletlenül számolom, hiszen ezeknek a kereskedelemben egyébként ez a keréktípus a legelterjedtebb, és oldalanként 9 darab golyó megy, de azért mielőtt neki kezdesz a szerelésnek, számold meg a golyószámot, amikor szétszeded. Golyó méretet is érdemes megmérni, mondjuk egy torómérővel, vagy elviszed a kerékpárboltba, és azt mondod az eladónak, hogy ilyen méretű golyót kérek. Tehát ezekre is érdemes figyelni. Íme, itt van a tengely, körülbelül ránézésre eddig tekertem be a kónuszt, és ezt most én átbújtatom. Jó. És akkor most egy vad mozdulattal megfordítom. Na már most. Az már tisztán látszik, hogy nem jól mértem be, ugyanis a túloldalon, ami a láncos oldal, hogy így mondjam, kicsit, nem is kicsit, sokkal, tehát durván kétszer annyi résznek kell kilátszódnia, hogy így mondjam, mint eme oldalon, ezért látható, hogy egy kicsit utána tekertem. Jó, és akkor jöhet a másik oldal. Látszódik ebből, közben nézem a kamerát. Na, ezért mondtam, hogy ezt így azért egy földön térdepelve, hát nem, szóval az nem. 3. Még mielőtt beleraknám, ezt így rákapatom, hogy ne akkor kelljen macerázni vele, tehát 3, 4, 5, mondom, lehet nyugodtan kis csipesszel is, valaki ezzel csinálja, láttam már olyat.
6. Szerintem most kell egy csipesz, mert ez egy kicsit rossz helyre ment. 6. 7. 2, 8, 9. Megvan a 10. Illetve megvan az oldal, tele van. Megvan a 9. Így most van meg a 9. golyó. És akkor ezt a kónuszt, ezért mondtam, hogy amikor mondjuk felújítjuk és nem új alkatrésszel dolgozunk, akkor érdemes nagyon megmosni, hogy ilyen könnyen tudjuk rácsavarni mondjuk jelen esetben a kónuszt a tengelyre, mert ilyenkor már nem nagyon lehet dobálózni ezzel a kerékkel, mert bele is pottyanhat, bár azért a zsír, ahogy látható, az szépen tartja. Úgy megkezdett egy kicsit összefeszülni, és elkészült a kerekünk. Jó, na már most. Ezután jön a kontraanya. Először a láncos oldal, tehát ahol a menetrész van. Azt fogom lekontrázni. Na ugye, hogy milyen jó, hogy megtakarítottam benzinben az anyát, nem kell most azzal izélni, hogy nem kap rá, meg a kurva anyját, nem bírom, mert szennyezett a menet, és nem tekeredik. De ha ez... Na, első baki, amit elkövettem ebbe a videóba, de semmi gond, nem vágjuk ki. Ugyanis a láncos oldalra ide kell, hogy egy ennél hosszabb, ez egyébként kerékpár tengelye válogatja, ez a tengelyhoz 165 mm-es, van 175-ös is, ezt is érdemes megnézni, tehát kettő között 1 cm differencia van, és az dönti el, hogy milyen hosszú távtartót alkalmazzunk. Nyilván a 175 mm-es abszolút jó a 165-ösbe is. Tehát oda ne felejtsünk el tenni a kónusz és a kontraanya közé egy távtartót. Most jön a 15-ös, valamint a 17-es illáskulcs. A kónuszt stabilan tartjuk. És az egyik oldalt le van fixálva, tehát rákontráztam. Most jön a másik oldal. Kézzel meghúzzuk annyira a kónuszt, hogy kotyogása ne legyen. Most van. De ide már nem kell kontraanya. De azért még elforduljon, ezt majd mindjárt megmutatom. Lehet, hogy a kontraanyával szoptam be, hogy pont az nem jó, nem baj, van másik kontraanyánk, szóval annyira nem probléma. Valamiért nem akar rákapni, de csak rákapott, jó van. Na, ez ugye hallatszik, hogy nem volt megmosva, ez az anya. És már, hogy ilyen dörcös, érces, vagy dörzsölős hangja van, ahogy a porszemen. Gondoljuk bele, hogyha szétszedjük, szépen bezsírozzuk, azt gondoljuk, hogy milyen precíz munkát végeztünk, és előtte nem volt passzául kimosva. Akkor ugyanúgy visszavisszük a porszemcséket. Na? Király vagyok, vagy király vagyok? Nem kotyog. Közben nézem, hogy mennyire látható. Állítok egy nagyon... Ó, hát ott a másik kamera, tessék. Na? Nem rág. Nem kotyog. Tökéletes. Kész van az új kerekünk. Ezt megnézem, még nagyon kicsit már látható, hogy kopott, de azért még annyira nem.
Mivel itt semmi flick-flak nincs, ez csak egy egész egyszerű menettel kell rá csavarni, de még mielőtt rá csavarnám, erre a menetre azért egy kis, tehát ahová a kazetta, vagy nem a kazetta, hanem a láncsor tekeredik, arra a menetre tekerjünk egy kis zsírt, mert ugye valamikor előbb-utóbb azt le is kéne venni onnan, nem? Kész, az majd ráhúzza magának. Nagyon kicsit állítok a kamerán. Elkészült a kerék, nem kotyog, nem rág, nem morog, friss zsír van benne, új golyókkal, tökéletes állapotban, már csak a kerékrögzítő anyák vannak hátra, de hát azt majd a másikról levéve, úgyhogy ennyi lett volna, ez körülbelül ránézek a videóra, hány perce megy, hát 21 perce megy a videó. Ha most nem videóztam volna, természetesen meg nem magyaráztam volna, akkor ez egy maximum negyedórás művelet, tehát 10-15 perc alatt a gyakorlott kéz ezt el tudja végezni, és van egy új kerekünk, és nem kell szervizbe vinni. Hát bár most mondjuk egy szervizes biztos, hogy csóválja a fejét, vagy nem tetszik neki, hogy most én megmutattam, hogy ezt így is lehet otthoni körülmények között, de hát ez egy ilyen kávéház. Na hát akkor megcsináltuk, rendben van. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!